Agaton, jól figyelj rá. Hallgass, 7 évig halottnak hittelek, bár jobb lett volna, ha az is maradsz inkább egy halott barát, mint egy gyilkos. Nem azt kérem, hogy bocsáss meg, de veszélyben vagytok. Te és Kara egyaránt. Mit akarsz vele? Nem sokkal azután, hogy Tamás legyőzött, felkészültem, hogy hazamegyek. De mielőtt még elindulhattam volna, üzenet kaptam egy rejtélyes Mephisto nevű alaktól, aki találkozóra hívott. Azt mondta, hallott róla, hogy már egy ideje az árnyékosok ellen küzdök, és hogy tud valamit, amivel segíthet. Úgyhogy találkoztunk. Viszont a találkozó helye egy rejtélyes, sötét teremben volt. Ahó! Mephisto? Itt van? Van itt egyáltalán valaki? Hát ez meg... Ez hogy kell? Én egy Mephisto nevű urat keresek. Nem élvezvába jöttem. Mi vagyunk. A meta. Fejvadászok. Ha, vagyunk. És mire vadásztok? Exódiára. A mesterünk Mephisto jobb szeretné magánál tudni. És miből gondoljátok, hogy nem? Te vagy Ronin. Közismert, hogy évek óta vadászol árnyjátékosokra. Ha valaki, hát te tudod, hogy hol kell menjen. És még ha tudnék is róla valamit, miért kéne elmondanom, hogy hol találjátok? Hidd el, megvannak a módszereink, hogy kiszedjük belőled. Mi fejvadászok vagyunk. Nem riadunk vissza olyan módszerektől, mint néhány árnyjátékos. Nincs menekvés. Állítsátok meg! Állítsátok meg! Azonnal induljatok el a csapattal, és kerítsétek elő! Igenis. Nálad nincs jobb nyomkövető. Hogyha előlük megszöknek, kövert és kapd el. Úgy lesz. Arra mész, meg arra. Ronin, hát veled meg mi történt?
Daniel, Mephisto csapdába csalt, menekülnöm kell. Így nem jutsz messzire, feltartom, aki erre jön. Ezek veszélyesek, nem olyan pitián rakok, akikkel eddig dolgod volt. Ezek fejvadászok. Bíz bennem. Indulj! Jó van. Vigyázz magadra, Daniel, később beszélünk. El az utamból, Pierre. Nem veled van dolgom. Sajnálom, de velem kell beérned. Érted, nem fizetnek. Tűnj az utamból. Ülj le párbajban és elengedlek. Jaj, fogalmak sincs, mivel van dolgot főbb. De legyen, ezt a párbajt megemlegeted. Akkor párbaj. Akkor párbaj. Vírusaktiválás. Mi történik? Mivel már nem az árnyjátékok korát éljük, Mephisto mester kifejlesztette egy vadonatúj programot, amellyel minden egyes alkalommal, amikor életpontveszteségért egy áramütés fog érni a sebzésnek megfelelő mennyiségben. A program hibája, hogy sajnos fordított esetben én is elszenvedem a sebzést, de erre nem sűrűn fog sor kerülni. Értem, akkor így játszunk. Kezdhetsz. Akkor én kezdek. Először is aktiválom a Pot of Desires. Vagyis, ha eltávolítok 10 lapot a paklimból, akkor húzhatok. Aktiválom a Trickstar Life Stage-et. Képességgel keresetek egy Trickstart a kezembe. Ezután kijátszom Trickstar Candinát és chainelem Trickstar Licorice-t. Candina miatt húzhatok egy Trickstart a kezembe, Licorice pedig speciálisan megidézhetem, ha visszaveszem Candinát a kezembe. Mivel 3-as chain van, aktiválom a Chain Summoningot. Vagyis ebben a körben 3-szor normál idézhetek. Meg is idézek normálba 2 további Trickstar Candinát. Vagyis keresetek 2 újabb Trickstar lapot a kezembe. Ezután 2 link mutatót helyezek el, és megidézem Trickstar Holy Angel. Utána lefordítok 3 lapot, és jöhetsz. Húzok. Állj! Aktiváltad Licorice képességét, vagyis akárhányszor egy lap a kezedbe kerül, 200 életpont veszteségét. Plusz a mezőlapomnak hála, minden ilyen alkalommal plusz további 200 életpontot is elszenvedsz. Most viszont aktiválok 2 a lefordított lapjaink között. Trickstar Reincarnation. Vagyis most 2-szer egymás után el kell távolítanod a teljes kezedet, és húzni ugyanannyi lapot. Viszont a legszebb az egészben, hogy a 12 kártyád után 2400 sebzésért, plusz a mezőlapomnak hála, még további 400. Akkor ha befejezted, lefordítok egy lapot, és aktiválom a Foolish Burial. Állj, aktiválom a kezemből Asbosszom képességét. Vagyis ha kidobom a kezemből, megállhatom a lapod aktiválását. Aktiválom a Destiny Draw-t, eldobok egy Destiny Draw Malicious, és húzok 2 lapot. Remélem nem felejtetted el, hogy ez további 600 életpontodba kerül. Ezen nem újjam. Aktiválom a Malicious képességét, kivonom a temetőmből, és megidézek egy másikat a paklimból. Majd normál idézem a kezemből Diadákot, és Diadák képességgel megidézek egy Celestiát a kezemből. Itt az ideje link idézésnek. 2 link mutatót helyezek el. Felhasználom Malicious-t és Diadákot, hogy link idézzem Vivi Apprentice-t. Apprentice képessége, minden sötét típusú lény 500 atakot kap, míg minden fénytípusú lény 400 atakot veszít. Így az én lényeim erősebbek a tieidnél. Valamit elfelejtettem mondani. Holy Angel megkapja a támadó pontnak az összes sebzést, amit a körben elszenvedtél, és meg is tartja a kör végéig. Szóval hiába gyengíti a kis bosszit, még így is messze erősebb bármelyik lényöknek. A Licorice-t még így is megüthetem. Celestia, támad meg Licorice-t! Támad!
valamint Celestial képessége, ha támadást indít, elpusztíthatja az egyik fészak varázslapodat, és mellé még sebzett 500-at. Búcsúzz el a Trickstar Light-téstől. Hol Angel másik képessége, hogy a mutatóján lévő lények nem pusztulnak el csapdában. Nem baj, legalább Eevee-től is megüthetem. Támadj te is! Jöhetsz. Én jövök. Húzok. Aktiválom a temetőmből a Trickstar Reincarnation, vagyis eltávolítom és visszahívhatok a pályára egy Trickstar lapot. Térj vissza, Trickstar! Kandina! És a Hol Angel linkmutatójára épülződött 200 sebzésért. Most viszont 2 linkmutatót helyezek el, és megidézem Trickstar Vladimir. Mivel ő is Hol Angel linkmutatójára idéződött további 200 pont sebzésért. És most aktiválom a képességet. Mivel 2000-rel több életponton van, mint neked, húzhatok 2 lapot. De te is húzhatsz egyet. Mivel ebbe a körbe még nem normál idéztem, megidézem Trickstar Rodódot. És mivel Vladimir linkmutatójára idéztem, kapok 200 életpontot. Most viszont 3 linkmutatót helyezek el. És felhasználom Vladimir és Rodódot, megidézem Trickstar Toxibicset. Aktiválom a képességét. Minden pályádon lévő lap után, ami 3, 200 pont sebzésért, ez összesen 600. És mivel sebzésért speciálisan megidézhetem Trickstar Narcissus-t. És az igazi szenvedésem még csak most kezdődik, ugyanis 4 linkmutatót helyezek el. Jelenj meg, Bella, Madonna! Az ő képessége, hogy mivel nincsen egy darab szörny a pályán, minden különböző nevű Trickstarért 200 sebzés, ez összesen 1400. És még mindig nincs vége, mivel 3-szor idéztem Hol Angel mutatójára. Ezért minden alkalomért további 200 életpont sebzésért. És most jöhet a kegyelemdökés, mivel Hol Angel támadópontjai szépen megnőttek a sebzéseid miatt. Már csak le kell üssen valamelyik szörnyedet. Támad! Állj! Aktiválom a csapdábat. Ligétata. Megállja a támadásodat, és véget a csataszakaszodnak. A fenébe! Ezzel még nincs vége, ugyanis. Még mielőtt befejezném a körömet, aktiválom a másik Trickstar Reincarnation. Vagyis visszahívhatom Trickstar Licorice-t. Úgyhogy még plusz további 200 sebzésért, mielőtt húznál. Licorice képessége miatt további 200 pont életpont sebzésért, mivel húztál. Jól gondoltad, mire használod a maradék 600 életpontodat, mielőtt teljesen elégetlek. Nem. A végzet még nem most jött el, értem. Egyetlen arra volt is, hogy legyőzzelek téged, te rohadék. Megidézem Visual Hero Vajon? Vajon képessége? Eltávolítom Zédákot a temetőből, és felveszek egy polimerizációt a kezembe. Fúziós idézés. Felhasználok 3 hírószörnyet. Fúziós idézem. Visual Hero. Trinity! Trinity! Csak ezt ne! Trinity támadópontja megduplázódik a kör végéig, 3-szor támadhat, és a hűséges Link-szörnyem is ad neki kis löketet. Trinity, üsd le Holy Angel-t! Trinity, üsd le Bella Madonnát, és ezzel a végzetet beteljesült. Üsd ki! Köszönöm, hogy segítettél.
Ki a fene járkál itt? Itt rejtőzik egy Ronin nevű párbajozó. Add át! Aha, nem akarok udvariatlan lenni, de szerintem ajtót tévesztettél. A parti nem itt van. Tudom, hogy itt rejtegeted. Nem szoktam semmit kétszer kérni. Add át, és téged meg kimellek. Nem szeretem a fenyegetni, pláne a saját placomon. Szóval akkor párbajozunk. Akkor párbaj. Párbaj! Hát ezzel meg mi történt? Ez nem hagyományos párbaj. Minden életpont vesztésért áramütés fog érni minket. Legyen. Hivatlan vendég neki az elsőbség. Aktiválom a korban. Temetőbe helyezem Szélkitaszt. Ezért megidézhetem nevüket. Egy linkmutatót helyezek el, és megidézem Linkturibót. Menőség miatt a kezembe veszek egy multiféket, végezetül pedig lefordítok 2 lapot, és a teköt. Húzok. Akkor kezdek. Megidézem Goki Suplex. Ne siess! Aktiválom a csapdámat, Infinite Impermanent. Negálom a Suplex képességét. És mivel aktiváltam a csapdámat, lehozhatom a kezemből multiféket. Mivel speciális idéztem multiféket, ezért megidézhetek egy Altergeist-et. Lehozom felütéseket. Megidézte 2 szörnyűt az én körömben? Nem baj. Suplex, üsd le a Rinkurigót! Linkuribó, feláldozlak, ezáltal a kör végéig nullázom a szörnyek támadópontjait. Akkor lefordítok egy lapot, és jön. Húzok. Aktiválom a másik csapdámat. Personal Scoping. Visszaküldöm Szélkitaszt. Ezért húzhatok még egyet. Az így kezembe vett második multifékes speciális. Képességével pedig leállítok egy marionettert védőállásba. 4 szörny? 2 még mutatót helyezett el. Feláldozom Melusiket és marionettert. Megidézem Altergeist Hextiát. Mivel marionetter a link mutatójában, ezért megkapja a támadó pontjait, ami így 3100-ra nő. Azzal már le tudnál nyomni a Suplexemet. Ó, le is fogom, de előtte bebiztosítom magam. Mivel Melusik a temetőbe került, ezért húzhatok még egy marionettert. Marionettert már idézem, képességével pedig közvetlenül a paklimból szetelek egy Altergeist protokol. 2 link mutatót helyezek el, és megidézek még egy Hexiát. Így az extra zónában lévő Hexián megkapja az új Hexián a támadó pontjait, az pedig a mellette lévő marionetterét. Ez már baj. Remélem akad még valami a tarsolyodban, mert ez fájni fog. Első Hexia. Támad meg Suplexet! Állj! Aktiválom a csodát! Megint megfordítja a támadást, és beszenveded a sebzést. Második Hexia. Üsd le végre azt a Gukit. Marionetter. Direkt támadás. Támad! Befejezem a csata szakaszom. Nem marad semmi a térfeleden. Pontosan, hála ennek kézből is aktiváltam a csapdámat. Ivan Limes, van is annak kell annyi lapot, ameddig annyi lapod nem lesz térfedem, mint nekem, és mivel nekem egy sincs. Nem hagyom. Hexia link mutatójáról a temetőbe helyezem marionettert, és negálom a csapdádat. Ó, de aztán tényleg javanyol. De mivel Suplex a temetőbe került, kezembe vetek egy Goki kártyát. Egész nyugodtan. Lefordítok egy lapot, és te jössz. Húzok. Kijátszom a kezemből Goki Twistcobrát. Kidvom beragad a kezemből, ezáltal Headbet speciálisan megidéződik. És adok 800 támadó pontot Twistcobrának. 2 link mutatót helyezek el. Jelenj meg! Goki, hírozz meg! Mivel 2 Goki lap került a temetőbe, 2 újabbat húzhatok fel. Amiből az egyiket aktiválom is, Goki Limes. Tértek vissza, Suplex és Berha. Berha képessége a speciálisan idéződik, megfelezhetné 4 támadópontját. Feledd le Hexia támadópontjait. Még ez is kevés lesz. Az egyik Hexiát még így is legyengül, de még nem fejeztem be, 4 linkmutatót helyezek el. És megidézem, Goki Giant Ogre. Hát azok bármelyik szörnyedet képes megenni reggelire, ez még semmi. 2 újabb Goki lapot húzhatok. És
És aktiválom a mezővarázslatomot. Loki, tedd meg! Nem fogod. Aktiválom a csapdámat. Heavy Dust-tól. Elpusztítom a főszfáradat. Mivel aktiváltam a csapdámat, lejön a kezemből multifékel, aki magával hoz egy marionetteret. Most már van védelmünk. Giant Ogre, hasíts szét erős effekciát! Támad! Mivel Hexia a temetőbe kerül, ezért húzhatok egy altergást. Kör végén a megmaradt Hextia támadó pontja visszaáll a normára. Lefordítok egy lapot, és jöhet. Húzok. Ha! Sorsod megpecsételődött. Aktiválom marionetter képességét. Elküldök és visszhívok a temetőből egy multiféket. Képességével pedig lerakok mélyzőbe egy magiciket. 2 hívmutatót helyezek el, és megidézem a harmadik Hexiát. Mivel az új Hexián ugyanolyan erős, mint a technikid, ezért megtámadom, és mindkét szörny megsemmisül. Támad! Súlyos tévedés, Gouki the Giant Ogre nem pusztul egy csatában. Nem baj, rajtad már ez sem segít. Mivel Hexia elpusztult, közvetlenül a paklinkból szetelhetek még egy altergás csapát. Húzd fel az utolsó szárnalmas lapodat. Hogy egy klasszikus idézek, ebben a pakliban nincsenek szárnalmasok. Húzok! Kijátszom Gouki Suprexet. Képességét pedig már ismerem. Ismerem és nem is fogod használni. Aktiválom a altergás fotogor képességét, és a temetőbe küldöm multiféket. Suprex képességét pedig nem csak megállom, hanem el is pusztítom. Nem számít. Mivel a temetőbe került, a kezembe vettek egy újabb Gouki rematch-et. De már soha nem fogod használni. Aktiválom a csapdámat. Betavás. Közvetlenül a paklinkból aktiválhatok egy field spell. Secret Visitor Spellcaster. Vagyis amíg vannak spellcasterek a mezőben, addig nem aktiválhat varázslamokat. Nem baj, akkor anélkül oldom meg. Kidobom a kezembe a Gouki Discordiót, és megidézhessem a védelmi állásban Gouki Headback-et. 800 támadó pontot adok Giant Ogre-nek. Giant Ogre másik képessége, mivel megváltozott a támadó pontja, újabb 1000 támadó ponton növelheti a támadó erejét. Így az ereje már 4800. Aktiválom lefordított lapomat. Power for Reverse. Jelenj meg, Gouki Discobra. Ez akkor is kevés, hogy legyőz. Discobrának már egy nagyon hatásos képesség. Feláldozom és a támadó pontjait odaadom Giant Ogre-nak. Így már 6400 a támadó ereje. Ezzel nem bírsz öreg. Giant Ogre, üsd le ezt a betolakodót! Ez nem lehet! Támad! Gondolom rád vadászott a csaj. Igen, és ne haragudj, hogy veszélybe sodortalak, de jelenleg nem vagyok olyan állapotban, hogy párbajozzak. Figyelj, ha bajban vagy, nálam felgyógyul, a szétlagok nem messze. Köszönöm, de még a nevedet sem tudom. Hívhatsz Justinnak. Szép magyar név. Miért? Neked mi a neved? Hívhatsz Roninnak. Szóval te meg egy japán harcos vagy. Na menjünk, van nálam néhány váltásról. Egy tartalékszemüveged nincs véletlenül? Van, de szerintem csak a képregényekben működik álcaként. Nem is amiatt, csak nem látok valami jól. És amúgy mi alatt mortizálsz be ennyire? Ja, csak kiugrottam egy ablakon. Kiremény mondani. Nálad van még exódia? Mondd, hogy igen. Igen, nem adtam oda senkinek. Rendben van. Ne engedd, hogy bárki megszerezze. Vigyázz rá akár az életed árán is. Egyelőre biztonságban vagyok. Senki nem tudja, mi az igazi nevem. Így veletek se fognak tudni összefüggésbe hozni. Ellenállok, ameddig tudok. Akkor mit akarsz tőle? Hogy vigyázz magadra, és főleg karára. Ha megszerzik exódiát, akkor újra ránk szabadítják az árnyékvilág borzalmait. Nem kérem, hogy segíts, de ennyit tegyél meg értem. Rendben, de pedig szabadulj meg ettől a Mephistótól minél előbb. Aztán pedig hagyj minket békén örökre. Jobb, ha Kara nem tudja meg, hogy mi lett a testvéréből. Agatom!
Persze, főnök, szemmel tartom. Természetesen, számíthat rá. Na, sikerült dumálni a haveroddal? Igen, de sajnos csak magunkra számíthatunk. Vagyis nem kell segítened. Ez az én harcom. Már így is elég embert rángattam vele. Ne aggódj, a történtek után már úgyis nyakig benne vagyok. Meg amúgy is legalább kezdhetek valamit az életemmel. Valamikor én is kalandosnak hittem ezt az egészet. Vannak szereteid, akikért aggódsz? Az nem kifejezés. Ők tartanak életben. Szabad! Mephisto mester. Igen. Sajnos Ronint szem előtt évesztettük, és elvesztettük két legjobb emberünket is. Az a két bohóc. A vadkán sem értsz. Megtaláljuk. Ne aggódjon. Nem szokásom. Roninnak megvannak a maga gyengeségei. És mi kőkeményen lecsapunk rájuk. Kivel beszéltél? Hello there, duelists. Thank you for watching the new episode of Yu-Gi-Oh! RLDS. We hope you are liked it. You can share your opinions in the comment section, and as always, we promise you read them. And with that, I have an announcement to make. As you all probably know, we are a small group of university students with a great passion for this series. We want to produce new episodes as frequently as we can, but it's nearly impossible to do it next to school and work. We won't stop making content for you guys, but now we need your help. So, we opened up a platform where you can do so. In this page, if you feel like this episode or our previous ones worth the price of a booster pack, you can make a donation. You only need a PayPal account or a credit card, which is available for most of the world, and you can make a tip. Don't worry if your money is not in dollars, PayPal will automatically exchange it. If you would like your name to be shown in the credits of the upcoming episodes, please write down your preferred name via the message box. Even the smallest amount of donation is helpful, and all of the money will be used for better equipments, but most importantly, quicker production. Even the price of a booster pack, you can contribute to a better quality and more frequent projects. Don't worry, all the contents will stay free and everybody is still welcomed in our community. It's just only a possibility for you guys to help us spend more useful time producing new content. Thank you for your time and thank you for your help. It is well appreciated. Goodbye, duelists. Bánt, hogy nem emlékszel rám, pedig annak idején majdnem az árnyékvilágba is súgtattalak. Lehet a állarc hiánya az oka. Nincs semmi eszköz a kezedben, amivel rávehetnél, hogy újra párba összeállod. Megidézem a Junk Warriort. Igaz, nem valami erős, de aktiválom a mezőt. Nem csatában fogom elpusztítani. Aktiválom a Stardust Warrior képességét. Ha temetőbe kerül, lehívok az extrából egy másik szinkrólényt. Az életpontjaid védtelenek. Mindhárom szörnyemmel egyszerre támadok.